Sziasztok! Én vagyok Vani, és itt van velem Anna. És én Toki teszek. Na jó. 5 kérdés és 5 büntetés lesz. Barátteg! Mi az? Kérdezz. Mi van? Hát olyan édes volt. Mikor születtem? Tegnap előtt is kedden, amúgy nem. Augusztus 1. De milyen év? 2003, mert ugyanannyi évesek vagyunk. Jaja. És akkor ennek a büntetése lett volna, hogy mögénk megyünk, és mutogatni kell. Igen. Mármint, hogy én mögé megyek, és mutogatok, és ő neki ezt Na jó, beszélni megmutatjuk. kell. Szóval így. Sziasztok! Én Anna vagyok, és ebben a videóban abba hagyjuk ezt. És ezt majd szivatásnál, amikor szivatni kell a másikat, mert nem tudja az egyiket megcsinálni, akkor majd akkor megcsinálhatjuk. Akkor következő, milyen színű az iskolatáskám? Fehér. Csak. Hát igen. Nem. Nem? Akkor milyen? Már felejtettem. Fehér és lila. Ilyen tényleg. lila. Fúj. Igen, mi a büntetésem? Hát, várjál. Jó, Akkor ez. Mert az olyan furcsa, nem. Akkor meg kell csinálni azt, amit most mutattunk. Mert Ja, szivatásként igen, nem tudom megcsinálni az, ami oda le van írva. Én egy nagy nem tudom mi vagyok. Hagyjam már, lúzer! Lúzer vagyok. Milyen színű a fogkefém? Megmutatom. Rózsaszín. Egy rózsaszín imádó. Igen, pedig itt az egy kézzel fekvő támasz lett volna. Elég jó. Amúgy még két kézzel se tudunk. Nem mindegy. Próbáljunk egy próbát. Próbáljunk egy próbát. Igen. Én megcsinálom. Én megmerem. 3 próba. 3 próbát, de én nem egy kézzel. Ja. Ja, de jó, itt feküdünk. Kis vészna. Akkor Milyen színű volt a hajam kiskoromban? egyértelműen ugyanilyen. Nem. Mi a? Szőke. De mi a kihívásom? Ja, vajszerelmet. Egy. Kis. Ennek. Például. De nem valhatok az ágynak szerelmet? De várjanak. Ja. Szóval. Ágyacskám. Drága ágyacskám. Ágyacskám. Én úgy szeretlek. Hozzám jössz férjül. Kész! Na, gyere. Megcsináltuk, és lehet, hogy más most a szemszög, de mert le kellett pakolni az ágyat. Következő. Milyen színű anyaszem? És egyben utolsó. Biztos, hogy nem barna. Nem. Pedig már láttam mondjuk a szemét, és nem lehet barna. Pedig itt egy deci szörpöt kellett volna meginni. De meg is ittam. Vagy meg is fogom inni, mert te mondtam magában, hogy barna. Én megmondtam, hogy biztos nem lehet barna, szóval hazudtam. Poncát forog. Az nem ponca, hanem málna vagy nem tudom mi. Málna van benne. Igen. És én most így rátásra. És nincsen felsőítve. Csak ne a terítőre. Igen. Várjál.
mindegy, majd neked is Visszaöntöm. ugyanaz. Nem, is vissza ugyanaz kell lesz önteni. neked is ugyanaz Ja, lesz és a kihívás, annyi mint egy deci. nekem. Vagy ez 2 deci, ugye? Kb. Na jó van, csináld Ennyi. már. Benne van amúgy a kezed. Nincsen benne, tudom, hogy mikor van benne. De éles. Emlékszel, amikor még nem is videóztunk, csak úgy játékból csináltuk az tájékkal, és így mozgott a kamera. Aha. Én is csináltam olyat. Szép piros lesz a szád. Nyelven is. Ma miért van? Fú, Megittem. de szép a szád. Figyelj, a fogad is. Szóval, nagyon rossz volt. Mennyit nem tudtál? Mennyit nem tudtál? Nem x-elgettünk. Nem. Ezt tudtam. Ezt nem tudtam. Ezt sem tudtam. De ezt tudtad? 2? Nem, de tudtam. Nem tudtam. Ez pedig... Nem. Nem tudtam. Szóval akkor 2 tudtam az 5-ből. Akkor jó, most én is kb. Annyit fogok szerintem. Szóval, mikor születtem? 2003. Igen. Július vagy 07. 16. Igen. Yes. Kár. Jó lett volna. Mit kell csinálni? Hát amit tudod. Ja, most én mutattam volna. Mögé. Milyen színű az iskolatáskám? Fekete. Dehogy fekete. Akkor tiszta. Szürke, tudom, de nem baj. Tiszta hát. Szóval szürke és ciklámen. Oké, akkor most nem fogsz kiordítani az ablakon, hanem mögé állok. Én? Bocsánat. Sziasztok! Én egy Vani vagyok. Én egy nagy vagyok. Ennyi. Milyen színű a fogkefél? 2 is van, elég, hogyha Tippelek. egyet mondod. Tip. Nincs olyan cucc, amit tudnék hozni és mutatni. Narancs. Igen. Yes. Milyen színű volt a hajam Milyen színű volt? kiskoromban? Hát gondolom szőke. Te. Ugyanannyi éves vagy, mint te, és te is szőke voltál kiskorodban, és most ilyen a hajad, nekem meg ilyen. Nekem olyan színű volt a hajam kiskoromban. Ilyen. Szökés barna. Amúgy nem szökés barna, hanem világos barna. És nem sötét barna, mint most. Szóval, utolsó kérdés. Milyen színű anyaszeme? Barnára tippeltem. Akkor rossz. Pedig kék. Én anyukádból a barna szemszint nézem ki, vagy nem tudom mi. Hát, eléggé furcsa, mert ugyanilyen színű volt a haja, csak most már lefestette ilyen színű. És akkor is kék volt a szeme, és neked meg ilyen zöld is. Szóval, ezt kell neki megcsinálnia. Várjál, ennek az alja. Nem tudom, milyen szag. Jaj, ki nem szólja rá.
Vagy szép. Igen, már is olyan. Bocsi. Ez beteg. Mutasd a nyelveiket mindenkinek. Gyönyörű. És akkor... És ez a videó ennyi lett volna. Köszi, hogy megnéztétek. Sziasztok! Sziasztok! Ennyi lett volna ez a videó. Hello!